Ez a Harcmezők krónikái. Fedezd fel Magyarország legnagyobb csatáit, a hősöket és a sorsfordító pillanatokat. Minden ütközet egy történet, minden történet a múlt erejét hordozza. Képzeljük el a korabeli Európát. A hajdan megingatatlannak tűnt és hatalmas római birodalom közigazgatásilag két részre oszlott, közéjük szinte béköltve terült el a hunok hatalmas birodalma Attila vezetésével, ami Közép-Európától a Kaszpi-tengerig és a Dunától a Balti-tengerig terjedt. A hajdani római birodalom mindkét része adót fizetett a hunoknak. 451 nyarán Európa szíva feszültségtől vibrált. A nyugat-római birodalom, mely hajdan a világ ura volt, most gyengélkedett. Belülről politikai instabilitás, gazdasági problémák és katonai kimerültség terhelte. Külsőleg a germán népek, a hunok és más nomád törzsek fenyegették a birodalom határait. Ezek a fenyegetések nem csupán területek elvesztését jelentették, hanem a városok, földek és a civilizáció megszilárdult rendjének veszélyeztetését is. A katalóniai csata a hunok és a nyugat-római birodalom közötti összecsapás volt, mely a mai Franciaország északkeleti részén, a mai Troyes közelében lévő Mauricam síkságon zajlott. A csatát a népvándorlás korának egyik legjelentősebb összecsapásaként tartják számon. Előzményekhez tartozik, hogy 450-ben második Theodosius bizánci császár váratlan halála után Marcianus császár, az utódja, megszüntette a hunoknak 443 óta fizetett, igen tetemes, 20.700 font arany éves adót. Ez komoly belső fizetési nehézséget okozott a hun birodalomban. Mindamellett Honória, nyugat-római társcsászárnő elküldte gyűrűjét Attilának, aki ezt házassági ajándékként értelmezte, és hozománynak Gallia tartományt kérte, amit a császárnő testvére, Valentianus császár megtagadott, Honóriát pedig eltüntette a színről. Ráadásul még az adófizetést is beszüntette a hunoknak. Ezen előzmények együttesen Gallani elleni támadásra késztették Attillát, hogy a hunok számára járó zsákmányt és a hozományt megszerezze. Gyorsaságuk, könnyértelenségük és mozgékonyságuk miatt a hunok ellenállhatatlannak tűntek. Ezzel a hun király nem csak saját hatalmát erősítette volna tovább, hanem a Germán Szövetséget részvétel által számukra is ösztönző lehetőséget teremtett. Attila célja nem csupán területfoglalás volt, hanem hatalmat, félelmet és engedelmességet akart kicsikarni a birodalomból, korábbi adófizetési kötelezettségük elmulasztása miatti bosszúból. Attila igyekezett megosztani a galliai, frank és vizigót erőket diplomáciai eszközökkel, ám a legtöbb germán vezető átlátta szándékait, és többük a nyugat-római birodalom oldalára állt. Így a hun sereget főként a germán szövetségesek töltötték fel, miközben a rómaiak és a vizigótok összeálltak a védelemre. 451 elején Attila az adott korban egyedülálló 30-50 ezer fős sereget indított Galliába, mely osztrogótokból, kepidákból, frankokból, burgundokból, szkírekből, herulokból és más germán névcsoporttól állt. Attila seregét csak kis létszámú honlevásság kísérte, mivel a főerők Kaukázusban harcoltak az örmények oldalán a perzsák ellen. A kis létszámú honlevasság azonban nem tudta kellőképpen kihasználni sajátos harcmodorát a mellettük harcoló lomha germán csapatok mellett. A nyugat-római birodalom részéről Flavius Aetius, az idős, de tapasztalt hadvezér felismerte a veszélyt. Egyedül a rómaiak nem tudták volna feltartóztatni a hunokat, ezért szövetséget kötött a vizigótokkal, akit ekkor Theodorik vezetett, valamint más germán népekkel, például a frankokkal,
burgundokkal és az alánokkal, hogy közösen állítsák meg a hódítókat. Ezek a népek korábban gyakran harcoltak egymás ellen, de a közös fenyegetés ideglenes egységbe kovácsolta őket. Létszámuk hasonló lehetett Attiláéhoz, hihetetlenül hatalmas, szintén nagyjából 30-50 ezer főt számlált. Attila serege elpusztította a mai Strasbourgot és Metzet, majd a Liger folyó mentén a mai Orleans város erődjét vette ostrom alá. Itt azonban Aetius, a vizigótokkal szövetkezve megállította a hun erőlenyomulást. A döntő ütközet helyszíne a mai Franciaország keleti részén zajlott, a Marne völgyétől nyugatra, Troyes-velében. A terepsík, de kisebb dombok, bokros területek és erős árukkal tarkított, mely taktikailag fontos szerepet játszott. A csapatok napokig vonultak föl, hogy kellően felmérjék a terepet, felállítsak táborukat, és felkészítsék harcosaikat a végső összecsapásra. A hun erő összetétele Attila vezetésével ekkor a kontinens egyik legerősebb haderejét jelentette. Nem csak félelmetes harcosok voltak, de gyors, okos és jól szervezett hadsereg is. Fő fegyverük az íj és a gerej, képesek voltak a hátvéd és a szárnyak megtámadására. A hunok kiemelkedtek taktikai intelligenciájukkal és vezetői képességük terén. A római germán szövetséges haderő összetétele Aetius vezetésével különböző népekből állt. Ez egyszerre volt előny és hátrány is. A sereg nagyjából fele-fele arányban római, frank és burgund harcosok alkották, valamint vizigótok, ehhez csatlakozott néhány ezer alánlovas, akik gyorsaságukkal és mozgékonyságukkal emelkedtek ki. A római oldalon a nehéz gyalogság volt a harcgerince, néhányan páncélinget viseltet, hosszú lándzsákkal és kardokkal felszerelve, a közelharcban voltak a legerősebbek. Ők állták a hunok gyors rohamait, és biztosították a frontvonal stabilitását. A rómaiak már nem a hajdani legionáriusok voltak, a légió létszáma már sokkal kisebb, 1500-2000 fősek lehettek, és helyi katonákból álltak. Ez csökkentette ugyan a mozgékonyságot, mindazáltal növelte a morált, mivel saját földjükön és a családjukért harcoltak. A vizigótok a rómaiak szövetségesei voltak, ők voltak a sereg legmozgékonyabb része. 2/3 részük lovas, a többi pedig gyalogos harcos. Különösen a vizigót lovasság játszott kulcsszerepet a szárnyak védelmében és a hunok körbefogásában. Nehéz lovasságuk páncélingért, lándzsát és nagy kardot viselt, és főleg nemesekből állt. A könnyű lovasság páncél nélküli harcosokból állt, gerelyjel, kis pajzsal felszerelve. A gyalogos vizigótok egyszerű fegyverzetet használtak, lándzsát, kardot, pajzsot, esetenként íjat is. Az alánok a birodalom keleti részéről érkeztek, szintén lovas harcosok voltak, akik a mozgékonyságát növelték az ütközetnek. Bár számuk nem volt nagy, tapasztalatuk volt lovas ütközetekben, és képesek voltak a hunok gyors egységi ellen manőverezni. Hasonló volt a harcmódoruk a hunokhoz, nem csak félelmetesek, de okos és jól szervezett haderőt képviseltek. Képesek voltak a hátvéd és a szárnyak megtámadására, a hunokhoz hasonlóan remekül bántak íjjal és a gerelyjel. A frankok, burgondok és más germán törzsek kisebb egységekkel járulták hozzá a védelemhez, főként gyalogsággal, akik a nehezebb, de stabil frontvonal megtartásában segítettek. Így a római germán szövetség összességében vegyes, de jól koordinált haderő volt, mely a tapasztalt római parancsnokok irányítás alatt különböző harcmódú és felszereltségű egységek dolgoztak együtt. A csata menete. A csata reggelén
A levegő füllet volt, a nap már a hajnali fényben izzott. A hun könnyű lovasok gyorsan, ravaszul mogorogtak, azonnal támadva a rómaiak és a vizigótok szárnyai ellen. Nyirok sűrűn záporoztak a levegőben, a lovasok mozgása folyamatosan nyomás alatt tartotta a védőket. A római gyalogság és a vizigót lovasság azonban állta a rohamokat, és próbáltak a szárnyak védelmében manőverezni. Dél körül már a harc teljesen kaotikussá vált. Lovas rohamok csaptak össze, gyalogság előre nyomult, majd hátrált, mindenki próbált előnyt szerezni. A katonák fáradtak, sérültek voltak, mégis kitartottak, mert tudták, hogy túlélésük a csata kimenetelén múlik. A fegyverek csattogása, a harcosok kiáltása és a lovak dobbanása betöltötte a terepet. Ahogy a nap lemenőben volt, a hunok ereje kezdett csökkenni. A rómaiak és szövetségeség, bár súlyos veszteséget szenvedtek, sikerrel tartották a frontvonalat, és ellentámadásokkal nyomást gyakoroltak. A csata már nem csupán katonai küzdelem volt, hanem stratégiai és pszichológiai próbatétel is. A harc véres és kimerítő volt. A síkság vörös volt a vértől, mindkét fél komoly veszteségeket szenvedett. Maga Teoderik vizigót király is elesett a csatában, ami viszont még hevesebb harcra ösztökélte életben maradt katonáit. Estére végül a hunok a Szentkér táborukba vonultak vissza, hogy itt várják az ellenség döntő rohamát. Nem szenvedtek teljes vereséget, de előrenyomulásukat megállították. Miután reggel Attila látta, hogy táborukat a rómaiak és a vizigótok teljesen körbezárták, mágát rakatott a nyergekből, mert nem akart élve fogságba kerülni. A rómaiak vezére viszont úgy érezte, hogy a vizigótok a hunok legyőzése után túlzottan megerősödhetnek, és akár ellenük is fordulhatnak, ezért inkább meggyőzte a meghalt király fiát, Torismudot, hogy térjen vissza Toulouse-ba, és érvényesítse a korona utáni igényét. Így elmaradt a döntő ütközet, és Attila vissza tudott vonulni a Rajnán át, a csata tulajdonképpen egyértelmű győztes nélkül zárult. Egy évvel később a hunok ismét hadjáratot indítottak, ezúttal Itáliába törtek be, és egészen Aquila városáig jutottak, de ez már egy másik történet lesz. Ha tetszett ez a videó, lájkoljad, és iratkozz fel a csatornámra, ha szeretnél még hasonló tartalmakat hallani és látni.